napot kívánok! El kell, hogy mondjam, hogy ilyen fogadtatásban még soha nem volt részem. El kell mondjam azt is, hogyha végignézek, akkor egyértelmű, hogy itt vannak azok, akikre rá van bízva a demokrácia, az ország védelme, a parlament védelme. Sajnos olyanok is vannak itt, akik nem idevalóak. De az nem a hivatásos állományhoz tartozik. El kell, hogy mondjam azt is, hogy hosszas tárgyalásban vagyunk, hogy hogyan védjük meg azokat a vívmányokat, amelyeket a hivatásos állomány során elértünk. El kell, hogy mondjam azt is, amit itt kevesen tudnak, hogy azt a rendőrségi törvényt, azt a tűzoltósági törvényt országos főkapitányként jelentős mértékben én alkottam meg, amire most hivatkoztok. Így, ilyen hanggal, ilyen módon azt gondolom, hogy nem lehet róla tárgyalni. Azt gondolom, hogy ezeket a törvényeket nem az utcán kell eldönteni. És azt is tudom, hogy ti, aki erre megesküdtetek velem együtt, ezt nem így fogjuk megtenni. Hozzá kell tegyem azt, hogy úgy gondolom, hogy ez a jelenlegi demonstráció is, még a korábbi is, ebben nem értünk egyet a szakszervezeti vezetőkkel, ez akkor született meg, amikor még nincs végleges koncepció arról, hogy mit kíván a kormány. Azt kértük tőletek, hogy mondjátok el, hogy hogyan tudtok hozzájárulni velem együtt ahhoz, hogy megfelelő módon tudjuk alakítani az új elképzeléseket. Ez a magatartás nem segít hozzá kell tegyem. Nem segít hozzá. Nem mondtam semmit, mit hazudhatnék, hát logikailag kizárt. Megmondtam a vezetőknek is. Azért jövök ide, hogy tudjátok, hogy képviselem az érdekeiteket. Ahhoz munkát kell teremteni! Azt kérem tőletek, gondolkozzunk együtt és találjuk meg a megoldást. Ez nem megoldás, hangsúlyozom, ez nem megoldás. Meg kell közösen találnunk azt, hogy hogyan tudunk tovább lépni. Együtt gondolkodva, hangsúlyozom, gondolkodva. Politikai foglyok szabadon bocsátassanak! Március 15 pontja! Március 15-e 12 pontja aktuális vicc, azt kéne megteremteni! Kollégák!
kollégák, kis csendet kérnénk! Azért jött ide a miniszterünk, hogy elmondja nektek, hogy áll a szolgálati nyugdíj. Hogy mi lesz a nyugdíjasainkkal, még ő sem tudja. Hallgassuk meg először, hogy mit mond, aztán utána mi megtesszük a magunkét, de arra kérlek benneteket, hogy hallgassuk meg. Következőt tudom mondani. Itt vannak a szakszervezeti vezetők. Ők bizonyíthatják, hogy mindig konstruktív tárgyalás volt közöttünk, amikor tudtunk beszélni. Egyet tudok mondani. Az, ha most itt minden rendben lezajlik, a szakszervezeti vezetőkkel hétfőn megkezdem a tárgyalást. Hétfőn reggel. És még egy dolog. Itt kevesen ismernek régről engem, de tudják, hogy bármire a szavamat adtam, bármire, az mindig úgy volt. Ezt higgyék el. Soha nem másítottam meg. Hétfő reggel 8 órára várom a szakszervezeti vezetőket az irodámba. De azt kérem, hogy az eskütőkhöz híven, a hivatásotokhoz híven fejezzük be ezt a mai napot. Így legyen! Így legyen! Így legyen! Még a tűzoltóknak hozzátennék. 2004 óta nem kapták meg azok a bért, akik 2004 és 6 között túlóráztak. Ebben az évben mindenki megkapja a pénzét. Mindenki!